támogatója a Kvon. Felhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a műsorszám megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott. Sportosat. Irodónk vendége Deszatnik Péter, labdarúgó, edző. Szervusz, üdvözöllek! Szervusz! Nem tudom, hogy igazak-e azok a hírek, amiket hallottam, hogy a Fraditól eljöttél? Igen, mondhatom úgy is, hogy nem önszántamból, de a helyes kifejezés az, amit te használtál. Hány évig voltál a Fradinál? 10. És 10 év után akkor? Igen, most megtörtént a váltás. Szűkszavú közleménybe, hogy nem számítanak rám a jövőben, úgyhogy... Ez mit jelent? SMS, e-mail? Nem, ez egy személyes találkozón, viszonylag rövid idő alatt lezajló, úgyis mondjam, döntés. De jól tudom, nem egyedül kellett, ugye, távoznod? Igen, a szezon végén... sorstársaid vannak. Vannak sorstársaim, nyilván az ő ügyükben azért én nem vagyok hivatott bármire is. Persze, csak hogy a hitelesség kedvét éljük hozzá, hogy... Igen, úgy fogalmaznék, hogy egy jelentős vérfrissítés történik napjainkban ugye az utánpótlásban. Mi egyébként az ominózus megbeszélésen sok sikert kívántunk egymásnak a folytatásra, és kezet fogva elváltunk. Uh-huh. Külföldiek jönnek utánpótlás korosztályú csapatokhoz is, vagy magyarok maradnak? Vagy nem tudni? Ugye ezek a hírek mindig elindulnak már a esetleges bejelentést megelőzően. Mindig vannak, szányra kapnak különböző találgatások. Én azért a magyar kollégák érkezését hallottam, és... De még hivatalosan akkor még nincs semmi. Hát ez ilyen zuhanyhíradó, de többnyire már én ezeket a belengetett neveket, vagy megszellőztetett neveket személyesen is láttam, tehát találkoztunk vele, hiszen jelenleg egy napközi tábort vezetünk több kollégámmal együtt, tehát a klub utánpótlásában. A nyári hónapokban lehetőség van arra, hogy egyrészt a klub játékosai, illetve azok, akik külsősök, ha így fogalmazhatok, eltöltsenek egy reggeltől délután 4-5 óráig terjedő időszakot a táborba, tehát most per pillanat ott vagyok, és ezen alkalommal én már láttam azért új kollégák közül. Akkor mégis akkor a Fradinak dolgozol most még tulajdonképpen? Ez a felkérés, illetve az én általam történő elfogadás, az a bejelentés előtt történt, és a közös megegyezéssel úgy abban maradtak a felek, hogy ezt a korábban elvállalt feladatot még mindenképpen véghez viszem. Csak azért kérdezem, mert mi van akkor, hogyha meg tudják, most szabad vagy, és akkor bejelentkezik, érted, valamelyik klub? Hát, hogy mondjam, várom az érdeklődőket, ugye eddig is azért mondhatom azt, hogy tárgyalásokat folytatunk különböző utánpótlás klubokkal, vagy folytatok különböző utánpótlás klubokkal, és én úgy gondolom, hogy nem is arra való tekintettel, hogy hol dolgozott az ember, hanem inkább azt, hogy mennyi időt, azt valószínű, hogy fogják tudni értékelni mondjuk máshol. Csak az utánpótlásban gondolkodsz? Nem feltétlenül az utánpótlásban, hiszen koromnál fogva éppen itt az ideje, hogy egy esetleges felnőtt csapatnak mondanám azt, hogy akár másodedzői pozícióját is betöltsem. Nem vagyok rendőr, de milyen papírokkal rendelkezel? A prolicenszen kívül minden papírom megvan, tehát mondjuk az A képesítéssel rendelkezem. Nyilván egy korábbi adásban azt már beszéltük, hogy ez a prolicensz, ez nem egy nekem való dolog, én per pillanat úgy érzem, tehát nagyon sokan vannak ott a tűz körül, és én azért ezt egy ilyen kisebb bizonytalan dolognak tartom. Túl azon, hogy az utánpótlásba való munkát egyébként nagyon megszerettem. Tény és való, hogy nagyon érdekes volt látni például
abból a korosztályból már felnőtt futballal ismerkedő és neves kluboknál játszó játékosokat. Annak idején például én indítottam el nagy képűség, tehát hogy az én kezem alatt kezdték el a munkát a klubnál. Feldolgoztad, hogy kész vége? Nincs Fradi? Ó, igen. Általában ezeken a dolgokon én hamar túl szoktam esni. Az élet ez hozta, én úgy gondolom, hogy az az élet, amit az elébe említettem, megy is tovább, és szeretnék felszállni valamelyik járatára. De ezek szerint azért vannak lehetőségek. Igen, és azt kell mondjam, hogy nagyon szimpatikus érdeklődés történt, illetve érdeklődések történtek. Nem erre mondják azt tényesül, hogy a bőség zavara, de szerintem kettőből már lehet választani, és kettő éppen van. Akkor nyugodt vagy ilyen szempontból. Ebből a szempontból igen. Mi a baj az utánpótlás nevelése? Hát gondolom valami miatt ezt megkérdezted. Tehát az, hogy akkor most baj lenne... Mondjuk akkor az akadémiákkal. Mert most már egyre többen merik bírálni, hogy az akadémiákról nem jönnek ki a labdarúgók. Soha nem jöttek ki európai szintű labdarúgók. Egy sem jött ki. Ezt mondják szakemberek, most már egyre többen nevüket adva ehhez a történethez, hogy ők már régen is megmondták, és most már egyre többen valóban azt mondják, hogy igazuk van. Mi a gond az utánpótlás neveléssel? Akkor is így teszem fel a kérdést, mert az egész egy utánpótlás, az akadémiai utánpótlás. És oda is olyanok mennek, akik előzőleg valamelyik klubnál úgymond nevelkedtek. Így van, és kiemelkedtek abban a klubban. Úgyhogy vannak olyan egyesületek az utánpótlás nevelésben, akik preferáltan különösképpen híresek arról, hogy a tehetséges játékosokat magukhoz vonzák. Én azt kell mondjam, hogy a bajnokságokban elért aktuális korosztályunként külön választott helyezésük okán a magyar mezőnyben meghatározók. Tehát a Magyar Utánpótlás Bajnokság meghatározó klubjairól beszélünk. Én azért azt gondolom, hogy az elmúlt bajnokság azért arra éppen egy nagyon, nagyon frappáns, mondhatom úgy is talán választ adott, hogy az utánpótlás játékosok, saját nevelésű játékosok beépítése és hogy is mondjam, csapatba állítása vagy mély vízbe dobása az egy jó és eredményes ötlet, mert más például Honvéd, ahol ha talán más klubokban, más utánpótlás klubokban nevelődött, de játék lehetőséget kapva ugye oda irányított játékosok egész sora. Most talán eljutott arra a szintre, hogy a felnőtt futballban használható, tehát hogy bedobható. Tudomásul kell venni, hogy egy 18-19-20 éves kor alatt azért magyar utánpótlás játékos nem nagyon tud az élvonalba szerepelni. Hát pedig, hogyha egy európai szintűt akarunk kinevelni, annak már 18-19 évesen ott kellene az NBA-be már. Korábban említettem, hogy volt egy belga tanulmányútunk, és két 18 éves belső védője volt a Brugesnek. Hova tovább aztán, hogy telt az idő, mondjuk egyikőjükön elment egy európai kupa selejtező. És lássunk csodát, az a fiatalember a mai napig a belső védő a Brugesbe. És tehát ugyanúgy bizalmat kap, ugyanúgy ennél fogva játék lehetőséget, fejlődési lehetőséget, és egy-egy ilyen kisiklás azt gondolom, hogy a klubvezetőit, vagy talán elsődlegesen az edzőt, akinek egészen biztos benne van a munkakörű leírásában, hogy kit és milyen létszámba kell beépíteni a csapatba. Tehát tudja, hogy mi a feladata, mármint a játékosnak is, és az edzőnek is. Ez nem mindenhol van így, és azt gondolom, hogy a rutinosabb, esetleg több NB1-es meccset, vagy nemzetközi klubokba, azonos bajnokság, vagy hasonló saját bajnokságba elért mérkőzést vesznek alapul, és nyilván rutinos játékosokat keresnek. Hogy az aztán ez mire elég? És majd jönnek most ugye a nemzetközi megmérettetések, ez lesz majd igazából megint csak egy olyan pont, ahol megmérnek minket. És nyilván mindig optimista a szurkoló, majd arra fog gondolni, hogy
az újonnan összeállított keretek, illetve a nemzetközi porondon induló csapataink tovább tudnak lépni, mint ahogy azt tették korábban. De ha nem, akkor is mi történik? Semmi. Minden marad a régiben. Többnyire igen, új célokat keres az ember, és azokat igyekszik megcélozni. És... próbálj megmagyarázni, megmagyarázhatatlant, és minden marad a régiben. Erre is volt példa a közelmúltban, úgyhogy... nem egyszerű, nem egyszerű, van az edzőknek. Valamit el lehet adni. Így van. Egyáltalán az edzők mennyire tudnak szakmázni? Mennyire valóban a szakmai képességek alapján dönti el, hogy ki játszik, ki nem játszik, ki hol játszik? Azt gondolom, hogy úgy lenne helyes, ahogy te fogalmaztál. Én azért a külső körülményeket, illetve az egyéb behatásokat nem ismerem. Nyilván hazudnék, ha azt mondanám, hogy nincs hallomásom vagy tudomásom olyan dolgokról, ami esetleg egy összeállítást esetleg befolyásol. De hát ugye mi tudjuk a nagy válogatottnál is, csak azért kell XY-t játszatni, hogy válogatottsággal növelje, hogy ezt el lehessen adni, piacértéken növeljen. Tehát ez folyamatosan, ez sajnos mindig tetten érhető. Igen, annak idején, amikor a edzői pályát, illetve a tanulmányaimat kezdtem, akkor volt egy ilyen tantárgy, hogy sportmenedzseri képzés. Uh-huh. Akkor még ezek a kiskapukot nem lettek leadva órán, úgyhogy én ehhez nem tudok hozzászólni most. Értem. Mit vársz a magyar labdarúgó válogatottól? Most Andorától kikaptunk 1-0-ra, mindenkit ezt foglalkoztat, illetve a nyitottabb embereket azt foglalkoztat, hogy 4 meccsen nem rúgtunk egy gólt sem, kikaptunk zsinórban, 8-at kaptunk. Mi van a magyar válogatottal? Mert az, hogy csak az Andorára fókuszálunk, az megint akkor elvonja a lényegről a figyelmet. Nyilván nem volt egy szerencsés esemény maga ez a mérkőzés. Az már csak utolsó csepp volt a pohárban, egyesek szerint. Ami rámutatott arra, hogy nagyon rossz irányban van a magyar válogatott. Tény és való, hogy ez nem segít úgymond a nyugodt körülményeket megteremteni. Nem tudom, hogy ezzel azért a sajtó mennyit és mennyi ideig foglalkozott. Talán mikor a szövetségi kapitánynak volt a szakmai beszámolója, akkor, de addig a csütörtökig talán mindenki nagyon élesen erre a magyar válogatottra koncentrált. Aztán most azért mindig van új csont, és szerintem ugye az a korábban említett magyar klubcsapatok nemzetközi szereplése most egy kicsit előtérbe kerül. Én azért nyilván magyar emberként azt kívánom, hogy azért a válogatott, ami mindennek ugye a csúcsa, tudom, mint az edzői pályán az NB1-es edzőség, ha már valaki volt NB1-es edző, akkor a szövetségi kapitány szeretne lenni. És azt gondolom, hogy azért a magyar futballnak a csúcsa, illetve hát az alja, képletesen mondom, az ott indul, ahol, amivel én is foglalkozok, illetve hát foglalkoztam, de remélhetőleg jövőben is foglalkozni fogok, a csúcsa pedig az a válogatott, aminek a szereplése ugyanúgy befolyásolja a közhangulatot. Hát, hogy mi lesz vele? Én mindig azt mondom, hogy komoly csapat, játékosa, ezt igazából abban a pillanatban maga mögött hagyja, hogy lejött a pályáról. Nyilván egy egészséges ideig foglalkozik vele. Ez igaz, amit mondasz, de a belga vereség után 9 meccset játszott a magyar labdarúgó válogatott, és abból csak 2 nyert meg. Tehát azért mondom, tehát az, hogy most kap egy pofont, vagy egy ökölvívó, érted, most kiütik, aztán az egy dolog. De itt már nem arról van szó, hogy egyszer kiütötték. Tehát itt 9 meccsből 2 nyert már csak a magyar labdarúgó válogatott. És ebben nincs benne a belgák elleni vereség, tehát a belgák utántól számolva. Ezért kérdezem, hogy mi lesz így a magyar labdarúgó válogatottal? Tehát jó, egy meccset el lehet felejteni, nem egy meccsről van szó. Tényes való. Maradjunk annyiban, hogy egy edzőnek mindig optimistának kell lenni, következő feladatra koncentrálni. Igen, most csak ugye utánpótlás... visszakanyarodva, ugye most úgymond jó pár fiatal kapott lehetőséget itt Andorra ellen, és ugye most ezekbe csalódott a Stork. Akkor nem jók a fiatalok?
Most már egy ilyenfajta kisebb mutogatás is a fiatalokra. Igen, az én véleményem az, hogy ugye, mint utánpótlás mondanám a szakterületem, nem lehet egy 15 éves játékostól azt elvárni, hogy a 18 éves, illetve hát az most már nincs, a 19-es bajnokságban meghatározó legyen. Ez is egy felépített folyamat. A fiatal játékosoknak a válogatottba hívása lehet, hogy szerencsés volt, lehet, hogy nem volt szerencsés. Rajtuk elvenni a port, az nyilván nem egy elegáns dolog. Ugyanakkor azt a mérkőzést nézve számos olyan helyzetünk volt, ami nem ment be. Mondom, a mérkőzésnek a magyar csapatra vetített tragédiája az, hogy egyébként egy bármelyik európai komoly bajnokság sport összefoglalójában biztos, hogy hetekig mutogatnák azt a gólt, amit éppen kapott a magyar válogatott. Hát nyilván abból a szempontból, ahogy a támadó megoldotta azt a szituációt. Tehát ez egy káprázatos gól volt, azt mondom, hogy tényleg egy válogatott meccsre illő. A mi megoldásaink, amik végül is nem jártak sikerrel, nem voltak eredményesek, szintén a futball savaborsát, a helyzetet, a gyors helyzet felismerést, ezeket jellemezte. Mondanám azt, hogy nem ment be. Én nem keseregnék annyira, tény és való nagy pofon volt, Andorrától nem nagyon szoktunk kikapni, de... Más sem. Én továbbra is azon a véleményem vagyok, hogy ez egy egész egyszerűen egy olyan intő jel kell, hogy legyen mondjuk a válogatási stratégiát, vagy azokat a szempontokat figyelembe vevő szakemberek számára, hogy szóval, másképp kell hozzá. Igen, most ugye ezután minden magyar szakember ugye ezt üzent a sportnak, hogy a válogatottban nincs olyan, hogy kimélem és azért hozom a B meg a C játékos, hanem a legjobbaknak kell lenni, és kész. Ezen nem lehet vitatkozni. Most ezt üzenték a sportnak most itt, úgymond a szakemberek. Visszakanyarod arra, amit mondtál, a válogatottság, hogy válogatom ki a játékosokat, mikor kit. Nem egy hálás feladat. Tény és való lehet, hogy ebben az adott időszakban rendelkezésre álló játékosok közül ez volt a legoptimálisabb keret. Biztos, hogy így van. Ellenben a következő alkalommal már rózsásabb lesz a helyzet, és az eredmény is másabb. Majd kiderül, ugye Lettekkel játszunk, következő itthon, ők az utolsók jelen pillanatban a csoportban, úgyhogy... De hát ahogy mondták, most már Andorra után most már soha nem mondja senki azt, hogy biztos, hogy győzünk. Most ez a legújabb szlogen, mit szólsz hozzá? Igen, ezt a kaján figyelők vagy a kívülállók említik, illetve ezek olyan közhelyek vagy lózungok, amire azt gondolom, hogy el lehet ezt jópofáskodni. De sajnos van tartalma, és igazságtartalma. Mert tény volt, ami tény. Igen. Tehát ezzel pedig nehéz vitatkozni. Igen. Jó. Mit szólsz hozzá, hogy Lipcsei Péter lett a Soroksár vezető edzője? Gratulálok neki, és sok sikert innen is. Ugye 1000 éves barátok vagytok, stb. Igen, stb. Földik egy téren fölnőve, sok gólt rúgva. Nem fordult meg, hogy átmész Soroksára? Nem? Az én fejemben? Uh-huh. Hát az mindegy, hogy az én fejemben mi fordul meg. Én azt gondolom, hogy neki a kialakult, bevált szakmai stábján igazából nem kellett, uh-huh, hogy változtasson. Azt azért tudni kell, hogy ilyenkor a fogadóklubnak a kapacitása, régi edzők, esetleges régi sportszakemberek esetleges leváltása szintén egy elég kényes feladat. Én úgy gondolom, hogy ő azzal a szakmai stábbal, amivel meg fog érkezni, bőven sáfárkodott azokkal a lehetőségekkel, amik rendelkezésére álltak, és ugye az elmúlt hosszú évek során is ezzel a stábbal dolgozott, tehát mi együtt, uh-huh, úgymond nem. Nagyon helyes, hogy ezt nem kapkodva, esetleg ide-oda próbálkozva akarta ezt az ő feladatát, úgymond, vagy az ő stábját összeállítani. Ugye ennek hátterében az áll, hogy az U19-es csapat ugye megszűnt, ugye? Vagy melyik szűnt meg? A MB3-as csapat megszűnt. Ebbe hány éves korig játszottak a srácok? MB3-ban? Igen. 22. Ezzel egyetértesz, hogy kivették az NB3-ot? Tehát a Fradi azt mondja, hogy neki NB3-os csapat nem kell.
Van egy olyan álláspont, miszerint az itt futballozó játékosok, ha az itt futballozó játékosok az adott korba még nem rendelkeznek olyan tudással, hogy felnőtt futballba játszhassanak, tehát NB-s csapatba játszhassanak, ne háromba, hanem kettőbe, tehát másodosztályba minimum, akkor nincs értelme egy ilyen bajnokságot klub részéről fenntartani. Biztos, hogy van egyéb szegmens is, ami meghatározta a döntést. Én ennek nem voltam, illetve én nem ennek voltam szenvedő alanya, úgyhogy ezt így csak úgy távolról. Nem, csak mint utánpótlás edző, kíváncsi, hogy te hogy látod, hogy jó lépés, vagy nem jó lépés. Mert most ugye, hogy hallottam, rengeteg labdarúgó ugye szélnek lett engedve. Igen, most nyilván visszatérnék ahhoz a pár gondolathoz, amit nem olyan régen említettem, hogy amennyiben ezek a játékosok még nem tudnak bekopogni egy felnőtt NB2-es csapat ajtaján, az ő korukba, talán ez már késő. Uh-huh. És éppen ezért gondolom én, klub úgy gondolta, hogy akkor ennek a bajnokságnak, vagy az ebbe való részvételt nem vállalják a jövőbe. Jó, oké. Nem tudtuk meg, hogy egyetértesz ezzel, vagy sem. Tulajdonképpen ugye nyilván másfele tekingetve az ember azt veszi észre, hogy vannak játékosok, akik keze alatt, említem a 96-os korosztályt, akivel én ugye elkezdtem itt az edzősködést a klubnál, és ezek a játékosok, de még egyszer mondom, akár a mieink, akár a szívesen hozzánk csábítandó annó szívesen elcsábítandó játékosok közül a jelenlegi bajnok csapatnak a tagja lett például olyan fiatalember, aki még hagyna mondjam, talán Dunajvárosba is megfordult, és a Dunajváros szerintem nem nagyon volt MB3-nál igen, jobb csapat az elmúlt időszakban. És gondolom, ez az ő fejlődését ugyanúgy szolgálta. Egész egyszerűen a mérkőzés lehetőség, egész egyszerűen az, hogy idősebb, esetleg már korábbi NB1-ből vissza, vagy levezető pályájuk vége felé járó, de tapasztalt rutinos játékosok ellen kellett felvenniük a harcot. Én azt valószínűsítem, még egyszer mondom, a büdzséhez nem értek, meg nem is láttam rá, hogy mibe került ez a klubnak, emellett de úgy gondolom, hogy játékosoknak játék lehetőség, és mivel korábban már a 18-as bajnokságot megszüntetve szintén egy úgymond átugrandó szakadékot teremtettek a 17-es és a 19-es korosztály között, 17-ből kiöregedve, aki az U19-es bajnokságba esetleg játszani tud, én úgy gondolom, hogy az megint csak egy kvalitást fényjelez, de nem adtak arra lehetőséget, hogy mondjuk a később érő típusok, igen, mondjuk a 18-as bajnokságban még egy kicsit bontogassák a szárnyukat. Körülbelül. Vagy tudsz, vagy nem tudsz. Így van. Hát igen. Zárásként. Mit vársz a Fraditól, a felnőtt csapattól? Melyik arcát fogja mutatni mostantól? Ugye kezdődik a selejtező, és talán meg a bajnokság hamarosan. Mit vársz? Mert most rövid időn belül két arcát is mutatta a Ferencváros. Picit hátrébről indítanék. Az egyik ilyen napközis tábor alkalmával ebéd időben találkoztam a videóelemzővel, és említette, hogy az elmúlt időszakban az albán csapat ellen szintén egy nagyon karakteres, precíz elemzést és anyagot gyűjtött össze, majd úgy gondolta, hogy ez tulajdonképpen, mivel kész, nézzünk az esetleges következő ellenfelek után, feltérképezés terén. És nyilván arról is csinált egy nagyon komoly szakmai anyagot, de hát ugye arra nem került sor, mert az első meccset ugye nem sikerült abszolválni. Úgyhogy nagyon viccesen abban maradtunk, hogy most egészen addig, amíg meg nem történik a remélhetőleg az egyértelmű első akadály vétele, addig nem néz következő csapat után,
illetve az esetleges beesőket nem próbálja meg feltérképezni addig. Én azt gondolom, hogy fogalmazhatunk úgy is, hogy jogos elvárás jelenleg is, főleg az elmúlt időszak keserve után egy olyan nyitás, ami egy magabiztos, mondhatnám azt esetleg kettős győzelemmel, mert hogy legyen sima, és utána pedig hozzátéve azt is, hogy elég sok az új játékos, aki megint csak érkezett, és ezek beépítése, hiába egy rutinos, tapasztalt, korábbi jó teljesítményt máshol, korábban jó teljesítmény jutó játékosról van szó, mégiscsak ide kell, hogy szoktassuk őket ugye mindenféle szempontból, csapat játékstílusához, közösséghez, közönséghez, bármihez. Hogy a bajnokság pedig pont arra lesz majd jó, hogyha sikerül ezt a menetelést úgymond a kupába valább két köré tolni, akkor közben folyamatosan ugye összeáll a csapat, és a bajnokságban nyilván egy olyan rajtot véve, majd szintén meghatározói legyünk, de hát ez azt hiszem, hogy egyértelmű elvárás Ferencvárostól. Majd kiderül, mit hoz a jövő, ugye? Majd meglátjuk. Mint ahogy neked is, nálad is mit hoz a jövő. Igen, de én optimista vagyok magam és a Ferencváros vonatkozásában is, úgyhogy attól függetlenül, hogy így alakult az élet, ez a szerelem megmarad. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm a meghívást. További sportosat.